Sziasztok! Amit látok, az a Eco Dual SOT. SOT, azaz Sit on Top. Jármű egy 2-2,5 személyes, nyitott kajakról beszélgetünk, ha hisztek, ha nem. El is mondok nektek róla egy csomó izgalmas dolgot. Kezdve az elején, itt van ez a, hát nem kapaszkodó, viszont ezzel lehet megfogni, megmarkolni és szaladni vele világgá. Van itt egy ilyen kis csapocska, ami 10.000 méter fölött nyomást kiengedli, és egyébként pedig a vizet ki tudod belőle önteni, ha olyan extrém eset van, hogy neked itt van ugyan ez a vízmentes zsebed, de te valahogy ezt nyitva hagyod, és a víz itt bemegy a kis zsebecske alá, akkor így tud belekerülni a hajóba a víz, és azt neked ott elől ki kell tudnod önteni, tehát a hibád, bűnbocsánatot nyert. Vannak itt sok ilyen kis lyuk van, amilyen kifolyik a víz, ezt a hajó nagy elejétől végéig vannak ilyenek, itt van egy kis pohártartó alkalmatosság, itt van egy ülés, itt ül az első emberünk, nagyon kényelmes, szuper kis szilikonos, merev háttámlás, szuper aranyszínű karabinerrel a délgyűrűbe rögzített üléstámasz. Tovább jöve horgászbot tartó 1, 2, még tovább jöve, látjátok, itt is van ilyen nyomáskiegyenlítő, vagyis ilyen vízkifolyató lyukacska, amiben bele tudunk tenni ilyen gumi kupakocskákat, dugócskákat, ami egyébként az összes többi dugó, hogy az összes többi lyukba legyen, azt most ide rejtettük be nektek. Itt vannak. Itt vagyunk tovább a D-gyűrű, ugye a hátsó ülés, ami itt található, és ha már a hátsó üléshez jutottunk el, eszembe jutott, hogy itt van a 2,5. ülés a kisgyereknek, aki el tud itt a pecabottal játszadozni. Van itt egyébként itt is kapaszkodó, mint ahogy látjátok ti is. Itt van a horgászbot tartó 3-as, 4-es játékos, és itt hátul a tárolórekesz, amit ide berakott vízmentes zsákot, vagy bárminket, strandpapucsot, egyéb dolgokat be tudunk rögzíteni a gumikötél alá, amit, ha szeretnétek, imént látható 3 színben ki tudunk nektek cserélni, vagy ki tudtok cserélni, nem egy nagy mutatvány, és teljesen custom lesz a hajótok. Itt hátul is van egy vízkieresztő, ha bejut a testbe a víz, ez a kis csapocska, itt kifolyik, és itt van szintén a elpusztíthatatlan robosztus hátsó kapaszkodója ennek a járműnek. Ez egy nagyon stabil jármű, haladni is lehet vele, de nem a gyorsasága a legnagyobb előnye, hanem az, hogy stabil, fán, móka, kacagás, amit biztosít folyón, Balatonon, vagy a Mount Everest tetején. A lényeg az, hogy 1000 felhasználása van, és ami még nagyon fontos, ha esetleg túravezető vagy csak szeretnél ilyenből, nagycsaládos vagy, és kell ebből több mint egy, mondjuk 50, akkor ez úgy van kialakítva, hogy erre ugyanilyet rá tudsz tenni, mert az alja meg úgy van kialakítva, hogy kompatibilisak egymásra, tehát rá tudsz pakolni jó sokat, tehát kis helyen el fog férni jó sok. Úgyhogy ezért is csináltunk nektek egy garanciát, ha 50-et veszel, akkor csak 51-et kell kifizetni. Azt hiszem, most ez az aktuális akciónk, ne hagyjátok ki, gyertek be és fogyasszátok egészséggel. Szevasztok!